Történetünk főszereplői a félegyházi Cinege család, akik nem kis galibába keveredtek egy tolfosztás miatt. Jelenleg a pénzük után futnak, és még a libákat is elkobozzák sikkasztásra hivatkozva. Így most se pénz, se liba. De hogy miként kerültek ebbe a helyzetbe, a családfőt kérdeztük. 2012. április 4-én a Városföldi Agrár Zrt-től, amelynek a kereskedelmi igazgatója Widmann Zoltán, letelepítésre került 5878 darab liba, amelyet felneveltünk, és 7. hónap 2-án elszállított. Időközben 5. hónap 28-án érkezett párhuzamosan egy másik állomány, és a szerződésben vállalt kötelezettségeinknek eleget tettünk. A fizetési határidő augusztus 2-án lejárt, és a következő állományt is el akarta szállítani augusztus 28-ára tervezett dátummal, de akkor már olyan sok késedelemben volt, hogy anyagi ellehetetlenülés szélén álltunk, ezért hát kértem azt, hogy rendezzük le az anyagiakat, ki kellene fizetni. Ő erre nem volt hajlandó, csak szállította volna el a libákat. Erről van bizonyíték, hogy ő nem fizetett, illetve hogy történt egy ilyen egyesség önök között? Mindenről van, mert amikor 28-át, tehát 28-29-én, amikor kijött a Widmann Zoltán erre a telepre, a kezelő állatorvos dr. Pozsár Miklós társaságában, akkor éppen azért jött ki, hogy megoldjuk ezt a helyzetet. Az állatorvos azért jött ki, hogy tudja, hogy milyen állategészségügyi problémái voltak ennek a libának időközben, és ennek tanúja volt annak az egyességnek, amit felajánlott a Widmann Zoltán itt a Városföldi Agrárgazdaság Zrt. Kereskedelmi igazgatója, mindazt pedig, hogy 1.500.000 forintot fizet az előző állományért, másnap menjen be a feleségem, tehát 29-én, augusztus 29-én menjen be, megcsinálják a fölvásárlási jegyet, és ő szeptember 2-ára ki fogja ezt a pénzt fizetni. Ezt aláírtuk, elfogadtuk, aláírtuk, illetve ezen állományra felajánlott 1.800.000 forint nevelési költségtérítést, amit szintén azt mondta, hogy bemegyünk, megcsinálja a fővásárlási jegyet. Itt viszont még a mai napon megírja és aláírásával hitelesíti, hogy ezt a ZRT a Városföldi Agrárgazdaság ZRT ki fogja fizetni. Én erre ellent mondtam olyanképpen, hogy azt mondtam, hogy az édesapja Widmann Mihály, ha szóban megígéri nekem, hogy kifizeti, akkor rendben van, viheti a libát, de én a Widmann Zoltánnak a szavát meg az aláírására nem adom oda a libát, mert nem ér semmit sem az aláírása. Hiteltelenné vált. Hiteltelenné vált. Az apjának van hitel, a szavának, a Widmann Zoltánnak nincs. A Widmann Zoltán továbbiak során illetve a dr. Pozsár Miklós azt javasolta, hogy menjünk közjegyzőhöz, és okiratba foglaljuk ezen összegeket, amit a Városföldi Agrárgazdaság kereskedelmi igazgatója mondott, de azt mondta Widmann Zoltán, hogy erre a Városföldi Állami Gazdaság nem hajlandó. Közjegyző sem bankgaranciát nem ad nekem, sem csak elviszi a libát és kész. Mondtam, hogy akkor ezt így, ha nem fogadja el, akkor keressünk valami más megoldást. Egyszer csak fogta magát, egy papíron kiszámolta ennek az állománynak az összes liba árát, napos liba árát, takarmányárát, 10.600.000 egy néhány ezer forintot plusz áfát, és azt mondta, hogy fizessen be ezt az összeget, akkor legyen enyém a liba, azt csinálok vele, amit akarok, a ZRT kiszáll ebből a libából. Tudta, hogy nincsen takarmánya, mondtam neki, hogy nincsen pénzem takarmányra, mert már mindent beletettem a 4-5 hónap alatt a libáiba, a 11-2 ezer darab libába, mindent beletettem. Azt mondta, hogy egy szem takarmány továbbiakban nem biztosít, azt csinálok vele, amit akarok, legyen az enyém a liba. Köszönettel elfogadtam az ajánlatát, 6-7 napon keresztül nem hagyhatom éhen a libákat, tehát 6-7 nap múlva én fogtam ezt a libákat, megtéptem, hogy a tolfosztást végeztem, hogy az érte kapott pénzösszeget erre a libára tudjam fordítani, hiszen nincsen pénzem etetésre. Most két napon belül a Widmann Zoltán félegyházi rendőrkapitányságon sikkasztási feljelentett, mert hogy elsikkasztottam a libatollát, holott a szerződésében egy szó nincsen a torról. Csak a libáról van, meg a takarmányról. Az, hogy megtépem a saját libámat, amit egy héttel előtte megveszek, törvényesen, tanúk előtt megveszek, azt jogomban áll. Bejelentettem a kerületi állatorvosi hivatalnál, bejelentettem a tépést,
Számlával értékesítettem a tollat, megfelelő dokumentációval, mindennel rendelkezek, az állategészségi problémák tekintetében is, meg mindennel, meg nyilatkozatokkal, csak a nyomozóhatóság erre vonatkozóan egy oldalon csak a Widmann Zoltán érdekeit nézi, bennünket meg sem hallgatott egy hónap alatt, szinte egy hónap alatt, tehát 27-28 nap alatt. 30-án a rendőrség kiküldte a rendőrőrnagyot, hogy foglalja le az állományt, és a Városföldi Agrárgazdaság vigye el. 5 hónapja tesszük bele a 10 000 libába a pénzt, tehát effektíve, amit ő írásban is elismert, az első állományé 1.491.000 forint, a második állományé 1.800.000 forint, plusz még amióta megvettem, azóta nem keletkezett neki, mert a tollból finanszírozom a takarmányozását ennek az állománynak, de minden héten ajánlott levélbe kérem, hogy adja meg a bankszámlaszámát, adja meg a papírokat hozzá, hogy tehát ki tudjam fizetni egyszerűen ezt az összeget, mert valakit találtam, aki beszállna ebbe a közös üzletbe, annak az elismerése mellett, amit járna nekem pénz. A helyzet meglehetősen körülményes, de foglaljuk össze a tényeket. A Cinege családnak állítások szerint tartozik a Városföldi Agrár Zrt., de kifizetés nem történik. A libákat egy külső befektető segítségével szóbeli megállapodás keretében megveszik, majd hogy tovább tudják etetni, megtépik és a tollból takarmányt vesznek. Ezt követően az ZRT vezetése feljelentést tesz sikkasztásért, és erre hivatkozva a még ott lévő állományt elkobozzák. Megkerestük Widmann Zoltánt is, aki merőben mást állít, de a rendőrségi nyomozás lezártáig nem szeretne nyilatkozni, amiről e-mailben is értesített bennünket. A Cinege család jogi képviselője, aki kérte, hogy kamerában nem mutassuk, a következőképp foglal állást az ügyben. Úgy gondolom, hogy ez egy viszonylag okszerűen megnyerhető per. Azért használom ezt a könnyen megnyerhető per helyett ezt a kifejezést, hogy okszerűen, mert rengeteg okirati bizonyíték áll rendelkezésre. Widmann Zoltánnal próbáltam kommunikálni, de nem sikerült, mégpedig azon a helyszínen, amikor a rendőrség ugye rendőri közreműködéssel 2012 szeptember végén elszállították onnan az állatállományt, mivel Widmann Zoltán közben meggondolta magát, és sikkasztás miatt feljelentést tett. Ekkor azonban a Widmann Zoltán engem, hát fogalmazunk azt, hogy finoman elküldött, nem éppen udvarias ember módjára nyilatkozott meg. Tehát végül is ez a szerződés módosítás nem hatályosult, mert bár írásban kérte Cinege család azt a számlaszámot és a számlát, amit ki tudnak egyenlíteni, tehát hogy a tulajdon átruházás befejeződjön, erre a levelekre azonban válasz nem érkezett. Tehát így nem tudták átutalni az állatállomány, a júliusban kihelyezett állatállománynak az ellenértékét. Az úgynevezett 2. számú szerződés alapján lévő állatállományt ugye elvitte a rendőrség. Ezzel kapcsolatban a lefoglalás ellen panasszal éltünk, az ügyészség elutasította a panaszt, igen érdekes okfejtéssel, mégpedig arra hivatkozik a határozat indokolásába, hogy a lefoglalt libaállomány az Városföldi Agrárgazdaság Zrt. Tulajdonába áll, a libák tépet, azaz olyan állapotban voltak Cinegénék Kovács Mária birtokába, amellyel a tulajdonjog fenntartás mellett 2012. július 16 napján létrejött termeltetési szerződés 2/2-es pontjába alapuló egyedi utasítások kifejezetten tiltottak. Tehát itt meg kell, hogy álljak, és annyit szeretnék ebből a 2/2-es ponttal kapcsolatban jelezni, hogy a 2/2-es pont azt mondja, hogy a termelő kötelezettséget vállal, hogy a napos baromfi liba fogadásánál, felnevelésénél jó gazdag gondosságával jár el, betartja a nevelés során a megrendelő által adott egyedi utasításokat. Tehát ebben az ügyben azt nyomatékosan szeretném kihangsúlyozni, hogy soha semmilyen utasítás arra vonatkozóan, hogy lehet a libákat megtépni, vagy nem lehet, ez kinek a jogosultsága nem hangzott el, sem okirat, sem egyéb bizonyíték erre vonatkozóan nem áll rendelkezésre, és az ügyészségnek az eljárását én azért is sérelmezem és furcsának találom, mert amikor elrendelték a lefoglalást, a libaállomány őrzött telephelyen volt. Fel sem merült annak a gyanúja, hogy onnan
azokon az állatokon kívül, amik sajnos megbetegedtek és elhullottak, amire orvosi papírok vannak, bár egy darab is kikerült volna. Tehát ebben a vonatkozásban az én megítélésem szerint sikkasztásról szó se lehet. És sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy ebben a vonatkozásban a nyomozóhatóság és az ügyészség nem tudom milyen meggondolásból nem járt el kellő körültekintéssel, és úgy rendelte el ezt a lefoglalást, hogy sem Cinegéné Kovács Máriát, mint a szerződés egyik résztvevőjét, sem Cineg Ákost meg sem hallgatta. Egyedül a feljelentés, és vélelmezem azt, hogy Widmann Zoltánnak, de ezt csak vélelmezni tudom, a vallomásra állt rendelkezésre, tehát egy kicsit, hogy úgy fogalmazzam, elhamarkodott volt a lefoglalás, illetőleg az elszállítás, és semmi garancia nincs per pillanat arra vonatkozóan, hogy a termelő ezzel az állatállománnyal kapcsolatban valaha a pénzéhez jut. Itt megint az tűnik ki legalábbis, hogy elképzelhető, hogy egy nagyobb valaki úgy gondolja, hogy legyőzhet egy kis termelőt, mint ahogy nem ez az ügy kapcsán, de ugyancsak ehhez a társasághoz kapcsolódóan azért vannak, akikkel ugyancsak próbálkozik. Most még nem tudjuk, kinek van igaza. Widmann Zoltánnak, aki szerint a tulajdonában lévő liba megtépett tolla is az ZRT tulajdonát képezi, vagy a Cinege családnak, akik szerint a libákat ők megvették, a tollárából vették meg a takarmányt a libák etetése érdekében? Amennyiben újabb fejlemények látnak napvilágot, megosztjuk a kedves nézőkkel. Kíváncsiak vagyunk az önök véleményére, amit weboldalunkon közzé is tehetnek. Természetesen csak a kulturált hozzászólásokat osztjuk meg.